nem vasárvettek, hanem a Facebookon találtam egy ilyen oldalt, hogy Velencei Hegység, és annak a vezetője, doktor, mindjárt nevét, doktor Tarsó Péter, egy barlangkutató természettudósnak a blogjába találtam, és megmondom őszintén, engem nagyon megragadott, és azt mondtam, hogy ezt nektek is elmondom. Mesél az erdő mindenkinek, öregnek, fiatalnak, nőnek és férfinak. Nem mindenki képes azonban arra, hogy ezeket a meséket meghallja és megértse. Fül kell hozzá, és éles szem, gondolatok, érzések, egy csipetnyi gyermeki rácsodálkozás, merengő szemlélődés, a szél keresése, és mindenek előtt hit a jóságban, az alkotás erejében. Az első cseppek kupogása a tavalyi hullott leveleken, a nyári szelő borzolt a rezgő nyár levelei, a zúgással tovább rebbenő kék fadongó szárnyainak csillogása, a harangvirágon hintázó galagonya lepke, a piros pettyek a csüngő lepke szárnyán, a háló közepén kényelmesen hintázó paráspó, a barátkoszata dala, a völgyekbe dongó szarvasbőgés, mind a mese részei. Ott kell azonban lennünk, mert csak nekünk mondja el, mondják el a fák, halk szóval suttogják, lassan mondva a szavakat, hogy érzékeink mindent pontosan fel tudjanak fogni az értelem és a szív hálójában. Szeretni kell a magyar erdőt, a benne növő gombákat és virágokat, a rovarok szorgos napszámos seregét, a tovarebbenő madarak dalát, az ösvényjáró vadakat, az árvalányhajas tisztások felett októberben vitorlázó ökörlány szálakat. Útra kell kelnünk, mert minket hívnak a hegyek és völgyek, a kanyargó patakok, a mohalepte követ, a vízesések fékony fátyába csillogó napfény, a nyári éjszaka titokzatos világában csillagszemeivel nyugodó végtelen égbolt, mert az erdő meséje maga az élet. És még két verset is hoztam, és ez inkább a Lacira emlékezésként. Az egyik, hogy Mary Elizabeth Frey, vagy valami ilyesféle, ne jöjj el sírva. Ne jöjj el sírva síromig, nem fekszem itt, nem alszom itt. Ezer fúvó szélbe lakom, gyémánt vagyok fénylő havon, érőkalász nyári napfény, szelíd esőcske őszi estén. Itt vagyok a reggeli csendbe, a könnyed napi sietségbe, fejed fölött körző madár, csillagfény sötét éjszakán. Nyíló világ, virág szírma vagyok, néma csendbe, nálad lakok. A daloló madár vagyok, és minden neked kedves dolog. Síromnál sírva meg ne állj, nem vagyok ott, nincs halál. És a másik, ennek nem tudom ki a szerzője, elmúlás. Nekem felfoghatatlan, hogy egyik nap még itt van, még beszél, jár, simogat, másnap pedig az űr csak ami marad. Nekem felfoghatatlan, hogy született, itt volt, s távozott. Csak az emléke él, mit maga után hagyott. De emléke él, és élni fog, míg az én szívemet földön dobog. Őrzöm a képet, a mosolyát, a hangját, és minden gesztusát. Őrzöm a mozdulatait, mely bennem él mind a mai napig. Őrzöm a felém közvetített gondolatait, és nekem elsuttogott szavait, mert nem halt meg ő, még mindig él nekem. Csak messze távozott, hol meg nem érinthetem. Köszönjük. Viszont most kivételesen elviszük a gyertyát meg a virágot. És én ezzel szerettem volna Lacira emlékezni.